the fuck say? What the fuck say? What the fuck say? Hatty hatty hat ho, hatty hatty hat ho, hatty hatty hat ho. What the fuck say? Sziasztok, én vagyok Kopé, és itt ül mellettem Flash. Szevasztok! És most csinálunk egy gameplayt a War Thunderről, mert nekünk nagyon megtetszett ez a játék. Hát még nem haladtunk benne sokat, de reméljük, hogy nektek is tetszeni fog. Akkor indítom is csatát. A Poppy név elég hülyén hangzik, az is, csak ránéztem a Pólára, meg a Képire, és kijött Poppy. Szeretem ezt a bázisfoglalósat. De jól le lehet szedni azokat, akik a bázison vannak. Igen, lehet orosz repülőgépekkel lenni, amerikai repülőgépekkel lenni. Milyen lehet? Lehet meg Japánnal. És némettel. Tehát ilyen szép festéseket tenni a gépre, mint ami az enyémem van. Kinek mi jön be, nekem ezt tetszett meg. Akkor kicsit lesz utolsónak, aztán akkor fedezem. Na, cégezzünk. Nem menjek, csak leszedek egy-kettőt. Háromféle játékmód van ez az arcade, itt ha mehetsz a haverjaiddal, akárkivel, mondjuk a többibe is, csak na jó, elvesztettem a fonalat. Van háromféle arcade, ebben minden fajtájú repülőgép jöhet, tehát orosz vagyok, akkor jöhet mellettem japán, német, akárki. Igen, és ennek még az a különlegessége, hogyha egyszer meghaltál, akkor a többi gépet is ugyanúgy tudod használni. Nem úgy, mint a realisztikben, ahol egyszer meghaltál, akkor vége van a játéknak, és várhatsz egy órát, amire befejezik a csapattársait. Van még a Simulator Battle, ahol belső nézetbe mész, így. Ezt az úgy elég érdekes. Nem nagyon szeretem ezt, de ízlés kérdése. Én is próbáltam hozni, és sikerült meg. Igen, és az is tetszik, abban a játékban nekem legalábbis, hogy olyan valóságszerű. Tehát, hogyha kigyullad egy gép, akkor nem csak ott lángol, hanem egy idő után le is esik, tehát így leég. Ez is nagyon tetszik ebben a játékban. Azt gondolom, tudjátok, hogy ezt ugyanazok csinálták, akik csinálták a World of Tanksot, Szóval megbombázós. meg a World of Warplanes-t. Annyiban különbözik a World of Warplanes-től, hogy ebbe meg szebb a grafikája. De még van egy kis pár eltérés, de A rakéta körülbelül milyen messze állt? nem sok. Hol vagy, megyek, fedezlek. Azt előtted? Aha. Ez nincs benne rá. És ki is kapcsolódott talán. Eltaláltam rakétával, nincs a sűrűn. Meg itt is tudod fejleszteni a gépeidet. A bombázókra például több bombát vagy torpedót is fel tudsz rakni, ugyanígy az ilyen kisebb harci gépekre is tudsz felszerelni egy-két bombát. Nézd már, ott repülsz. És Hát jó. Meg a kisebb harci gépekre még tudsz rakétákat is felszerelni. Abból 6-ot kapsz, azoknak sok ideig tart, amíg újra töltődnek, de nagyon jók, mert hogyha azzal egyszer eltaláltad, akkor ott meg is halt, le is fogsz vanni, de elég nehéz eltalálni az embereket például azért. ja, és igen, azt is figyelni kell, mondjuk én nekem is soha nem kellett. Volt olyan, hogy kifogyott a benzinem, mert hamarabb lelőttek mindig, de ebbleg jó figyelni azt is.
többféle csatamód van, ez most olyan, ahol egy a bázisokat kell elfoglalni, ott leszállsz rá, és meg kell tartani a bázisokat, és akinek van több bázisa, vagyis akinek 2 bázisa van, az annak megy itt felül a csík. Meg ezen kívül még van olyan, hogy 3 bázist kap mind a 2 csapat, és azt nem el kell foglalni, hanem bombázókkal odamész, és akkor szépen lebombázod. Meg ugyanígy az sok bombázó kell, meg az kicsikét nehezebb dolog, hogy az ellenségnek a bázisát, az egész főbázisát lebombázod, akkor ott alapban vége van a játéknak, de az kicsikét nehezebb, mint az egyszerű bázisokat elfoglalni. Igen. Realisztikben még van egy olyan érdekesség, hogyha ott ilyen sebességgel megyek, akkor szépen leszakadnak a szárnyaim, tehát elég valósághű, de igen, idegesítő tud de lenni. nekem is ez volt a kedvencem, hogy először amerikaiakkal kezdtünk, de aztán eljöttünk, hogy az oroszok azok kicsikét meg lettek erősítve, mert azért mégiscsak oroszok csinálták a játékot, tehát velük érdemes menni. Meg őket bírjuk az ilyen kamikázikat, akik neked vannak, azt mondod, vége van a játéknak. Igen, ezt tudjuk szeretni. De amúgy egy egész jó kis játék. Meg itt ugyanúgy, mint a valóságban, hogy itt is vannak bombázók, meg fighterök, ahogy már mondtam. Fighteröket egyszer neki mentek, akkor az lezuhant. A bombázók viszont azok majdnem egy évig bírják. Nekem már volt olyan, hogy mondjuk bombázóval voltam, japán bombázóval, elkezdtek 4-en követni, és egy fél óráig tartott, amíg meg tudtak ölni. Bombázókat érdemes kipróbálni. Bár ezek lassabbak is, és nem lehet velük olyan jól manőverezni. Még igen, amit az előbb elkezdtem mondani, hogy tapasztalatom amerikai gépeknél, az első bombázó, amit megvettem, az a PBI Gatling volt. Hát nem érdemes megvenni azt a gépet. Igaz, hogy jó bombázó, de hogyha 400-al mész, akkor leszakadnak a szárnyaid. Utána elkezdesz gyorsulni, leszakad a gép törzsének a vége, tehát a repülőnek a farka, aztán szépen lassan lezuhansz. És vannak még olyan csaták is, ahol az ellenséges járműveket kell kilőni. És vannak olyan járművek, amik csak bombázóval lehet, és vannak olyanok, amiket csak, mondjuk az nem csak, hanem amiket sima repülők is ki tudnak lőni. Meg a bombázók, azok van hátul náluk pilóta, és azok alapból lövik az ellenséget, csak kicsit kancsalok, és nem mindig találják el. Meg itt is vannak tengeri csaták. Valóságos csatában például el tudsz menni Pearl Harborhoz, meg az ilyen majdnem az összes megtörtént helyszínhez. Tudsz saját csatákat csinálni, ahol a haverokkal tudsz menni. Ott is be tudod állítani, hogy milyen időszak legyen, reggel, birkadat, éjszaka, legyen eső. Meg itt is vannak a csatahajók, az anyahajókra leszállsz, akkor ugyanúgy megjavulsz, mint a bázisokon. És azokat is csak a bombázók, de azokat a bombázók csak torpedókkal tudják kilőni. Szerintem ez összességében egy nagyon jó repülő szimulátor, és még online is mehetsz a barátaiddal. Nekem nagyon tetszik. Mint látjátok itt a bal oldalt, itt látszik, hogy hol sérült a gépem, meg mind sérült. Látjátok, most megsérült a jobb szárnynak a lapátja, és így nem nagyon tudok kacskaringózni, de mindjárt le is szállok, hogy megjavítsam a gépet. Igen, ez egy a bombázó, hogyha ezt egy alaprepülőnél kilőtted, akkor ott vége, az lezuhant. Bombázó, mert még vígan elrepül egy csomó ideig. Igyekezz hamarabb fejezni. De te már elvesztetted az összes gépedet? Nem elvesztettem, leműlt a gépet. Ja, és igen, ki lehet lépni a csatából, de nem érdemes, mert akkor nem kapunk érte tapasztalatot, amit a következő géphez kapunk. Mert itt is ugyanúgy van, mint a World of Tanksban, hogy itt is ugyanúgy kell fejleszteni a gépeidet, ugyanabban a rangsorban bombázókat fejlesztesz, fighteröket vagy attackeröket, és azt szerint kapod mindig az egyre jobb gépeket. Itt is, hogyha kilépsz az egyik csatába, akkor kapsz úgynevezett free RP-t, amit be tudsz váltani, de azt is csak golden eagle-ért cserébe, amit viszont pénzzel kell venni. A játék elején kapsz egy keveset, de az olyan sok mindenre nem jó. Ezért, hogyha bemaradsz a csatába, akkor kapsz free RP-t,
amik ugyanolyanok, mint a másik FreeRP, csak ezek kék színűek, az jelzi a tapasztalatot. Azokat tudod felhasználni a repülőgépek vásárlásakor, illetve fejlesztésekor. Igen. És én az ilyen játékokat szeretem, mint ez is, meg a World of Tanks, hogy mindent meg lehet szerezni, anélkül, hogy beleköltesz. Ha Golden Eagle-t veszel, akkor csak felgyorsítod az egészet, tehát nem tudod rögtön megvenni. Vagyis meg tudod, ha sokat rendelsz, de nem tudom, hogy megéri-e. Amikor ingyen is meg tudod szerezni mindent. És az a jó benne, hogy itt nem arra hajtasz, hogy minél jobb repülőgéped legyen, minél jobb, hanem bekerülj a következő csatába. Mert itt a csatákat lehet élvezni, nem azt, hogy mit kapok a végén a csatáért. Meg itt is, tehát hogyha jó vagy benne, akkor a legalapabb gépekkel is ki tudod lőni a legjobb gépeket. És hogyha kedvet kaptatok majd a játékhoz, akkor érdemes az oroszokat vagy a japánokat nyitni először, mert ők a legerősebbek, legalábbis szerintem. A japánoknál bombázókat érdemes fejleszteni, oroszoknál pedig a fighteröket. A németeknél pedig nagyon jó heavy fighterök vannak, Ezt meg egyszer. az amerikaiaknál pedig nagyon jó ilyen manőverezős repülőgépek, jól kanyarodnak jobbra-balra, azok se rosszak. Tehát minden országnak megvan az előnye. Na, hát akkor ennyi lett volna. Reméljük, hogy tudtunk egy kicsi kedvet csinálni a játék kipróbálásához. Igen, akkor sziasztok!